Most ugyan a koronavírus minden figyelmet magához vonz, de azért a történelmi kihívás, amivel együtt élünk, az továbbra is maga a migráció. Talán meglepő a mából visszanézve, de február legvégén, pár nappal a koronavírus magyarországi megjelenése előtt még ettől volt hangos a közélet. Most újra nemzeti konzultációra készülünk. Most a börtönbizniszről, a gyöngyöspatai szegregációs ítéletről, valamint a bírósági ítéletekről kell egyetértési pontokat létrehozni. Külföldről finanszírozott, és persze a soros hálózathoz tartozó szervezetek perek tömkellegét indítják. Tisztában vagyunk azzal, hogy ez miatt újabb nemzetközi támadásoknak leszünk kitéve. Éppen ezért lesz nagyon fontos, hogy minél többen kitöltsük a nemzeti konzultációt. Februárban meghirdették a nemzeti konzultációt. Orbán Viktornak konkrét tervei voltak azzal kapcsolatban, hogy miről fog szólni tavasszal a magyarországi közélet. Ki akarják fosztani az országot? Én 30 éve vagyok a politikában, 3-szor láttam a saját szememmel, hogy Soros György a csapataival ki akarta fosztani Magyarországot. Ennek megfelelően a kormányzat által irányított médiagépezet igyekezett is lecsavarni a koronavírus körüli érdeklődést. Akik a közelmúltban nem jártak Kínában, vagy nem él velük egy háztartásban olyan, aki Kínában járt, megnyugodhatnak. Vagyis Magyarországon szinte mindenki. Miközben már jönnek a hírek, hogy Kínában elmúlt, jön a jó idő, és perceken belül véget ér. A koronavírus az én szememben a hazugság és a szélhámosság diadala, a valóság és a józanész fölött. Egy olyan nemzetközi média mágiának vagyunk a szemtanúi, ami én még ilyet életemben nem láttam. A vírus miután felbukkant Európában, március 4-én hivatalosan is megérkezett Magyarországra. Megvan az első fertőzött, sőt mindjárt 2. Orbán Viktor március 6-án, tehát 2 nappal a vírus megjelenése után a rendőri állomány előtt tartott beszédében tartotta a kijelölt irányt. Ezért mi megvédjük a határokat, megfékezzük a migránsokat, az áldozatok oldalán állunk, elítéljük és felszámoljuk a börtönbizniszt. A szokásos témák mellett említés szinten már a vírus is megjelent. A koronavírus helyzet miatt kevesebb szó esik a migrációs krízisről, de ettől az még nem szűnt meg. Kétfrontos háborúban vagyunk. Jelenleg a bevándorlással és a koronavírussal egyszerre kell megbirkóznia Magyarországnak. De melyik fronton élesebb a helyzet? Mit gondol, mi a veszélyesebb az országra, a koronavírus vagy a migráció? Nem lehet a kettőt összehasonlítani. Alma vagy körte. Hát a kettő nem azonos. Alma, körte. Biztos ez? Hát a dolog sajnos összefügg, ez a helyzet, ezt látjuk. Tehát jó lenne, hogyha szét tudnánk választani, de nem lehet. A 2 első regisztrált magyarországi fertőzöttről a legfontosabb információ az volt, hogy Irániak. Adta magát az új értelmezés, ettől kezdve már nem is 2 frontról volt szó, hanem egy nagy összefüggő ellenségről. A legtöbb illegális bevándorló ugyanis olyan területről érkezik, mint például Irán, amely a koronavírus gócpontja is egyben. A történet ezzel a helyére került, de az embereket ekkor már valami egészen más foglalkoztatta, ugyanis a WHO március 11-én kihirdette a világjárványt, és olyan éles és valódi kérdésekről folyt a vita, mint hogy bezárják-e az iskolákat. Orbán Viktor elmondta, hogy egyelőre nem kell elrendelni a közoktatási intézmények bezárását, mert nem a gyerekeket, hanem az időseket veszélyezteti leginkább a betegség. Ha bezárjuk, az a tanév végét fogja jelenteni. Akkor tanároknak el kell menniük fizetés nélkül szabadságra. Ezt Orbán Viktor március 13-án reggel mondta, és ezek után valami olyan történt, ami az elmúlt 10 évben egyszer sem. Összeültek a pártok, egyeztettek, és az összes párt, tehát a Fidesz és a KDNP is egyetértésre jutott abban, hogy a kormány és Orbán Viktor véleményével szemben is a bezárást képviselik. Így került nehéz helyzetbe a Tények című műsor, ami még a reggeli Orbán nyilatkozat alapján dolgozott. Súlyos károkat okozna az ellenzék ötlete, ha bezárnák az iskolákat, ezt mondják a szakértők. Pár óra múlva Orbán Viktor feladta reggeli álláspontját. Március 16-ától kezdve, tehát hétfőtől kezdve új oktatási munkarend lép életbe. Ez azt jelenti, hogy a tanulók nem látogathatják az oktatási intézményeket, nem mehetnek be az iskolába. A parlamenti pártok rendszeressé váló egyeztetései egy eddig teljesen ismeretlen politikai kultúra irányába mutattak. Tehát azt el kell, hogy mondjam, hogy a hétpárti
egyeztetések meglepően konstruktív hangnemben zajlottak, nem csak a koronavírus törvény kapcsán, hanem a parlament működése kapcsán is. Ekkor már az úgynevezett rendkívüli jogrend volt érvényben Magyarországon. De mit is jelent ez? Amikor az általános alkotmányos elvek és szabályok lényegében fölfüggesztésre, illetve kikerülésre kerülnek. Ez egész odáig elmegy, nem az a dolgom, hogy rémhíreket vagy árnyakat fessek a falra, de ha szükséges, akkor üzemeket, gyárakat lehet állami irányítás alá vonni, termelőegységeket lehet állami szolgálatba állítani. Szóval ez valahol a békebeli demokrácia és a háborús állapot közötti fázis. Óvatosan is kell vele bánni, nem véletlen, hogy nem szokták ezt civilizált országok alkalmazni. Az a kérdés, meddig van rá szükség. Mindenkit az érdekel, hogy meddig fog ez az egész tartani. De a különleges vészhelyzetben hozott rendeletek 15 napon belül érvényüket veszítik. A pártok ismét összeültek, hogy megbeszéljék, hogyan tudnák egységesen és gyorsan meghosszabbítani a vészhelyzetre vonatkozó jogrendet. A hétpárti egyeztetésen a két vitás pont közül az egyik a büntető törvénykönyv rémhír terjesztésre vonatkozó szigorítása és annak teljesen általános, szinte bármire vonatkoztatható kiterjesztése volt. A kormány által fenntartott sajtóból egyértelmű volt, hogy a média szabad részének ez egy üzenet. Nem változott a hangvétel mára sem az ellenzéki sajtóban, továbbra is okosabbnak gondolják magukat az újságírók, mint a járványügyi szakemberek. Én azt gondolom, hogy lassan a sajtó bizonyos részeire is szájzárat kellene tenni. Hát a Dúlszabit mikor fogják bezárni? Hogy néhány ilyen rémhírkeltőt látványosan be kéne ültetni egy rendőrautóba és elvinni, az biztos. A másik, még ennél is jelentősebb vitáspont az volt, hogy az ellenzéki pártok kérték, hogy a különleges jogrendnek jelöljék meg a lejárati időpontját, tehát hogy mikor ér véget. A konstruktív vita zajlott, aztán egyszer csak történt valami. És nagyon érdekes volt, hogyha megoszthatok egy ilyen kulisszatitkot, amikor mentek ezek a kormánnyal a zárt körű egyeztetések, akkor volt egy olyan 10 napos periódus, amikor úgy tűnt, hogy mintha egy normális demokráciában élnénk, hogy még ez a Kocsis Máté is tud így normálisan beszélni velünk, meg nyitott lenni, meg ő még fel is ajánlotta, hogy persze, hát akár a BTK szigorítást azt el is engedik, Gulyás Gergely is teljesen normálisan és nyitottan állt ehhez a dologhoz, aztán valami egyszer csak történt. Az egyeztetések megszakadtak. Jakab Péter következik. A jelenlegi helyzetben a legfontosabb képesség, amit meg kellene őriznünk, az az együttműködés képessége. Ezt azért mondom, miniszterelnök úr, mert az elmúlt napokban, hetekben láttunk erre utaló jeleket. Elindult egy hétpárti egyeztetés, és nagyon bizakodó voltam, sőt azt kell önnek mondanom, hogy a mi politikai tanácsadóink azt mondták, hogy nagy a veszély, mert a Fidesz most az emberi arcát mutatja. Ez a hétpárti egyeztetésen elindult egy folyamat, ami egyik pillanatról a másikra megszűnt. Mi a párbeszédben és a teljes ellenzékben is a legmesszebb menőkig együttműködőek voltunk, de ebben nem tudunk együttműködni. Nem fogunk időkorlát nélküli felhatalmazást adni önöknek. Bemutatom Tóth Bertalant, az MSZP elnökét. Eddig sokat nem hallhattunk róla, de most meglepő hangvételű beszédével, sőt könyörgésével emlékezetes produkciót nyújtott. Ne haragudjon, miniszterelnök úr, arra kérem ön, személyesen járjon el a Fidesz és a KDNP frakciónál, hogy ezt a határidő korlátot rakják bele ebbe a rendelkezésbe. Ezt a gesztust meg kéne tenni 10 év után. Miniszterelnök úr, tegye meg ezt a gesztust, ne csak nekünk ellenzéki képviselőknek, hanem az ellenzéki választópolgároknak, hogy ők megnyugodjanak abban, hogy nem fog korlátlanul visszaélni ezzel a helyzettel. Kérje az ő bizalmukat is rajtunk keresztül, és ha megkapjuk ezt, akkor mi meg fogjuk adni a bizalmat, miniszterelnök úr. Kérem, rendeljen el szünetet, kérje, hogy rendeljen el az elnök úr szünetet, beszéljék meg, üljünk le, rakjuk rendbe ezt a dolgot, és ma egyhangú döntés született a parlamentben, miniszterelnök úr. Önnek el kéne azt dönteni, hogy a vírust akarja legyőzni, vagy minket ellenzéki képviselőket. A miniszterelnök válaszából kiderült, hogy ebben az egész történetben nem osztott lapot az ellenzéknek, és inkább az övéihez fordult. Örömmel fogadjuk a tanácsokat, a biztatást, mi mindent örömmel fogadunk, de ezt a válságot önök nélkül is meg fogjuk oldani. És én azt szeretném, hogy mindegy, hogy az ellenzék mitől fél.
az legyen az ő dolguk. Nekem 133 bátor ember kell. Az ország 133 legbátrabb embere. És azok önök itt a kormánypárti oldalon, és ezért arra kérem önöket, hogy ne rendüljenek meg, ne hátráljanak meg, ne bizonytalanodjanak el, bármit mondanak. Orbán Viktor végül az ellenzéket kihagyva időkorlát nélküli speciális, demokrácián túli hatalomhoz jutott. Fáradékonyság nincs, hát Superman. A kormányzati kommunikáció több hét bizonytalankodás után végre magára talált. Arról beszéltek a szakértők, hogy az ellenzéki pártok még ebben a rendkívüli helyzetben sem képesek a nemzeti konszenzusra. A hatékony védekezést az ellenzék veszélyezteti. Destruktív erővé alakult át az ellenzék. Jó, ha tudja minden magyar állampolgár, hogy ha ő veszélybe kerül, ezek szívbaj nélkül feláldozzák az ő életét is. A szemétember az csak szemétember marad. Az Európában egyedi időkorlát nélküli jogrend nemzetközi felháborodás hullámot indított. And I'm particularly concerned with the situation in Hungary. The headline says, has coronavirus killed off its first democracy? Aber kein anderes Land hat einen Notstand ohne zeitliche Begrenzung. Hungary then is heading towards a dictatorship, given he's been given these sorts of powers? Very honestly, that's laughable. Ezzel a magyarországi koronavírus okozta járvány néhány fura kanyar után bekerült a már jól ismert történeti keretbe. Nyilvánvaló, hogy megint egy szervezett, egyértelműen irányított Magyarország elleni hangulatkeltéssel állunk szemben. A kockás füzethez hasonlóan ezeket a pofákat időrendben összekötjük, akkor nem kapjuk meg a soros hálózatot? És az igazság, hogy egy hálózat. Nem akarom ezt a mantrát ismét elmondani, de vannak Magyarországnak ellenfelei, vannak, akik fenik a fogukat erre az országra, szeretnék kifosztani, megszerezni ennek az országnak az erőforrásait, ennek a hálózatnak az élén Soros György áll, az ő emberei vannak Brüsszelben, azokon a posztokon, ahonnan most a bennünket érő kritikák érnek. De innen üzenjük Brüsszelnek, ne akadályozzák a vírus ellenes védekezést. Több tiszteletet Magyarországnak.